Minden egyes borpalackon ott van az elérhetőségem, a telefonszámom, az e-mail címünk, és akkor többször kapok e-mailt vagy telefont, hogy fogyasztottam önnek egy kadarkát, vagy egy fekete lehenkát, gratulálok, fantasztikus bor. Ez igazán jobb esőérzés, mint az, hogy azért a borért az ember nem kapja meg azt az összeget, azt a pénzt, amit elvár, de azért ezek nagyon bátorító dolgok, hogy igenis ott vannak a boraink az éttermekben, ott vannak a boraink a vinotékák polcain. Elsősorban ebbe az irányba próbáljuk a borokat terelni. Amikor én elkezdtem ezt a vállalkozást, a magánvállalkozásomat, akkor eltökélt szándékom volt az, hogy a borvidék jellegzetes fajtáival foglalkozzak. Azon fajtáival, amellyel már több száz évvel ezelőtt is foglalkoztak az itt élő emberek, ugye? De sajnos nagyon sokan elfelejtették és elfelejtették ezekkel az emberekkel ezeket a fajtákat az utolsó 100 évben. És akkor eltökélt szándékom volt az, hogy valahogy ezt a borkedvelő, a borszerető emberek elé teszem ezeket a fajtákat úgy és olyan minőségben, mint amely valamikor volt. Hát ugye ezen kívül pedig azt szoktam mondani, hogy valamiből meg is kell élni, tehát a világfajtákkal is foglalkozunk, ugye. Itt van nekünk a Cabernet Sauvignonunk, itt van a Merlot, itt van egy Pinot Noir, ugye, kék frankos, nem utolsó sorban persze, és ugye a Cabernet Franc, amelyről elmondhatnám azt, kicsit dicsekvő nagyképűen is, hogy nagyon szép eredményeket érünk el, és Erdélyben az egyetlen borászat vagyok, sőt Romániában is az egyetlen borászat vagyok, aki Cabernet Franc palackozik. Világfajtákkal is nagyon kényesen bánok, elsősorban számomra nagyon fontos az, hogy senkit ne utánozzanak, senkit ne utánozzak a boraimmal, tehát nem az az eltökélt szándékom, hogy olyan Cabernet Sauvignont vagy Cabernet Franc készítsek, mint azt más kollégák, Európa bármilyen más részén, vagy a világ más részén, hanem, mint ahogy az előbb mondtam, a borvidéknek fantasztikus talajösszetétele adottságai is vannak, ugye? És szeretem megjelentetni ezekbe a borokban, meg máskülönben minden boraimban is azokat az úgynevezett terroir jellegeket, amelyet a ménesi borvidék tud a borban megjelentetni. Megjelennek azok a nyomelemek az ízben, az illatvilágban, nem utolsó sorban, ugye, amelyek jellemzőek erre a borvidékre. Tudni kell azt, hogy a területem 80%-án, 82%-án immár kékszőlőt termesztünk vörösboroknak, és a többén pedig egy 18-20%-on pedig fehérszőlőt, fehérboroknak. Jelen pillanatban 112 hektárnál tartunk, ugye? Ebből 87 hektár a termőszőlő, mivel az új telepítések még nem indultak, még nem fordultak termőre. Tudni kell azt, hogy a ménesi borvidék egy híres történelmi borvidék, amely elsősorban a nagy minőségi vörösborokat állított elő már több száz évvel ezelőtt is. És hát azért van ez így, mert a természeti adottságai a borvidéknek, a klimatikus feltételek, a talajösszetétel, ugye, ezek lehetővé teszik ezeknek a nagy minőségű boroknak az előállítását. A borvidéket azért két részre lehet osztani. Ópáloson, ahol vagyunk mostan, egészen Világosig, Kovászig, jobban mondva, a talajösszetétel elsősorban is mondhatni azt, hogy majdnem 100%-ban a kékszőlőnek felel meg. Világostól egész Magyarádig, Borosjenő, Makra, ugye? Azt hiszem, hogy mindannyian tudjuk azt, hogy Makráról indult a ménesi borvidék története, már 1023-ban, amikor Gizella királynő a bakonybéli apátságnak 18 kapa szőlőt ajándékozott a férje tudtával, Szent István királyunk tudtával, ugye? Tehát abban a régióban mélyebb talajok találhatók, valahogy a talajréteg vastagsága elérheti az 1-2 métert, ugye? Tehát abban a régióban
inkább a fehér szőlőkkel is foglalkoznak, de persze kék szőlőkkel is. Na most, ami a fehér szőlőket illeti, ugye nekem is van fehér szőlő ebbe a régióba is. Nagyon vigyázni kell rá, nagyon szép fehér borokat lehet itten készíteni. Elsősorban technológiai szempontból vigyázni kell ezekre a fajtákra, a fehér fajtákra, mivel itten augusztusban, szeptember elején, amikor a szület kezdődik, itt nagyon meleg van, borzasztó forróság van, és azért tudni kell azt, hogy a fehér szőlőt, amikor születeljük, akkor nem csak a cukor mennyiség a fontos, sőt, hanem elsősorban a harmónia, ugye, tehát a savak nagyon fontosak. És itt, hogyha nem figyelünk oda, akkor a savak egy-két nap alatt elégnek, hogy így fejezzem ki magam, tehát ládjá teszik az új bort, és akkor a harmónia itt hiányzik. Tehát magas alkohol, alacsony sav, tehát egyáltalán nem harmonikusak ebből a szempontból a fehérborok, ha nem vigyázunk. De azért oda kell figyelni, és lehet nagyon szép fehérborokat is készíteni. Ugye nekünk a mustos fehér, mint amit említettem, a királylányka, de azon kívül ott a furmint, azon kívül van egy kis traminink is, tehát próbálkozunk, és persze nem utolsó sokban a rajrai rizling, amelyet egy olyan területre ültettünk, ahonnan fantasztikus minőséget tudunk szüretelni. Mindenki kell szeresse és kell ismerje a történetét és a történelmet. Ugye hát valahogy így állunk itt a szőlőfajták, a különböző szőlők és különböző borok dolgába is, tehát el kell indulnunk valahonnan. A Kadorkáról már az 1700-as években beszélnek a történészek, ugye, hogy itt volt a borvidéken. Na most egy dolgot nem vitatok, hogy honnan került a borvidékre. Azt tudjuk, hogy nem egy eredeti magyar fajta. A kadarka, egyesek szerint a törökök elől menekülő rácok hozták a Kárpát-medencébe. Mások szerint Isztambulból került, Bulgárián keresztül, Macedónián keresztül került a Kárpát-medencébe. Nagyon értékes fajtáról beszélünk, a kadarkáról. Azt is tudjuk, és azt gondolom, hogy kivált az idősebb kategória, az idősebb emberek tudják azt, hogy valamikor ezelőtt 20-30 éve, 40 évvel ezt a fajtát leírták. Próbálták leírni, azt mondják, hogy egy másodrendű, másodrangú bor, mit tudom én, egyesek kocsisbornak nevezték, ugye, tehát örülök annak, hogy ez már történelem. És kérem szépen, ez nem így van. Tudni kell azt, hogy a kadarkával nagyon nehéz foglalkozni, mint szőlő, nagyon érzékeny, minden egyes betegségekre nagyon érzékeny, nagyon nehezen lehet vele dolgozni. Nagyon komoly terméskorlátozást kell végezni azért, hogy egy minőségi bort tudjunk előállítani. De egy az egyben tudni kell azt, aki szereti a kadarkát, vagy aki ezután fogja megszeretni, hogy a kadarka egy más világ. Nem szabad ezt a bort, ezt a fajtát se összehasonlítani sem egy Cabernével, sem egy Merlotal, sem egy Pinot Noirral. Genetikai szempontból, genetikailag nem tudja azt mutatni, soha mint egy Cabernet Sauvignon. Nem is kell ebbe a kategóriába ugye megmérettetni. Áldász küzdelem folyik ma már a borpiacon. Tehát ezt a borászatot, a szőlészetet, borászatot fenn kell tartani. Ugye jelen pillanatban több mint 40 állandó munkással rendelkezünk, közöttük szakemberekkel, pincemunkásokkal, irodamunkásokkal Európában, de nem csak Európában, hanem a világ más országaiban, beleértve az például Romániát is. Még nem minden borászat, nem minden szőlészet a legtisztességesebb módszerekkel végzi el a feladatát. Erről ennyit, ugye? De ezekkel a pincészetekkel is fel kell vegyük a harcot, és ezért mondtam azt, hogy áldász küzdelem folyik a piacon. Ezért mindegyik pincészet arra kell törekedjen, hogy olyan borokat készítsen, amit a fogyasztó szeret. Nagyon örülök annak, hogy egy nagyszintű, magasra ívelés indult el, ami a borok minőségét illeti az elmúlt 5-10 években a Kárpát-medencében. Sőt, mondhatnám azt, hogy a Kárpát-medence magyar borászataiban is, de nem csak,
ami azt jelenti, hogy igenis a fogyasztók igényesek lettek. A fogyasztók kezdik ismerni a borokat, kezdik ismerni a minőséget a borokban, és ami nagyon fontos, kezdik keresni a minőséget. Ez az egyik nagyon fontos dolog. A másik pedig mindig valami újdonságokkal kell előjönni, ugye? Nem lehet megtenni azt, hogy mostan 10 vagy 15 éve ugyanazt a fajtákat, ugyanazt a típusú borokat, ugyanazt a stílusú borokat készítse a borászat, hanem valami újdonságokat. Az emberek valami újat akarnak látni mindig a pincészettől. Én több mint 3 éve dolgozom már ezen vagy teszek ezért a dologért, ugye? És ami számomra egy nagyon fontos dolog az, hogy minél nagyobb réteget meggyőzek arról, elsősorban fiatalokat, ugye, hogy a bort érdemes fogyasztani. Nincs nekem semmi baj a sörrel, sem nincs nekem semmi bajom a töményekkel, de egyiket sem lehet összehasonlítani egy borral. A bor az egy szent ital, és ezt kell megértse mindenki. Vannak olyan területeim, amely 450-500 méter tengerszinti magasságban fekszenek, és ott, ahol bármit csinálok én, és nem is kell természetkorlátozást végezzek, mert ezt megcsinálja a természet, ugye 30-40 mázsánál többet nem terem a szőlő. De rájöttem arra, hogy itt olyan dolgot tesz a természet, amit bármilyen más közbelépéssel és hozzájárulással az ember, a borászat, a szőlész hozzájárulásával soha nem tudjuk elérni. Tehát ott, ahol a termőtalaj réteg vastagsága nem több, mint 25-30 cm, és ott, ahol igazán szenved a szőlő, mert ő azért lenyomja a gyökereit, tudjuk azt, hogy 4-5-6 méterig is, ugye? De hogyha 25-30 cm után ott a kőkemény gránit, és akkor még van egy asszályos év is, akkor igazán szenved a szőlő. Na most ebből a szempontból ugye mi borászok meg szőlészek kegyetlenek vagyunk, hiszen nagyon jól tudjuk azt, hogy a szőlőnek az elsődleges célja, mint növény, nem az, hogy gyönyörű, nagyszemű fürtöket teremjen nekünk, ugye, amiből mi borászok szép bort készítsünk, hanem az első dolog a szőlő magvaknak a létrehozása, azért, hogy a faj tovább tudjon menni, ezt nagyon jól tudjuk. Sokszor 2-3 ezer palasznál többet nem tudunk hektáronként készíteni ezekből a fajtákból. Nem is az a fontos, hogy na mostan minél nagyobb mennyiséget készítsünk, mert nem lehet, és számomra azt gondolom, hogy az a fontos, hogy igenis megmutassam a borfogyasztó embereknek, hogy mit tud a természet és mit tud a ménesi borvidék. Azért neveztem ezt a brandet, ugye, sziklabor, ezt a kategóriát sziklabor kategóriának, amely azt gondolom, hogy jogos, mert az ember látná, hogy milyen körülmények között él meg, ott próbál megélni a növény, a szőlő, akkor ez valami elképesztő dolgot tudna látni. Másik tevékenységem, amit nagyon szeretek, ugye oktatok az egyetemen, a Szapiencián, szintén borászatot, és ott is mindig arra próbálom a diákjaimat ösztökélni, hogy igenis érdemes dolgozni a szőlészetbe, érdemes dolgozni a borászatba, kell és érdemes befektetni ebbe a szakmába, mert azt gondolom, hogy aki egy pár év után még mindig ebbe a szakmában marad, az rájön arra, hogy egyáltalán nem csak a pénzért dolgozik valaki ebbe a szakmában, legyen a szőlész vagy borászat, hanem azért a varázsért, amit tud ez a szakma nyújtani, a borászat, a szőlészet. Ezt nem lehet úgy végezni, mint egy robot, nem lehet, tudom is én, mechanikusan csinálni semmit. Az ember mindig ott kell legyen a szőlőbe, mindig ott kell legyen a pincébe, mindig valahova el kell menni, hogy az imidzsét építse, hogy a pincészetét megismerjék minél többen, a borait megismerjék minél többet. Tehát nagyon hosszú ez a történet, és azt gondolom, hogyha bárki teszi ezt, és odaadással, és a szakma iránti szeretettel végzi a munkáját, akkor megmondom nektek őszintén, nincs szükség 33 évre, hogy valakiből egy jó szakember legyen. A diákjaim elsősorban azt kérdezik, hogy tanár úr, hogy lett valakiből egy nagyon jó kóstoló? Én erre mindig azt szoktam mondani, hogy valamikor a kommunizmusban, sőt, még a régi években volt egy olyan ember, akire nem szívesen emlékezünk, ugye ezt úgy hívták, hogy Lenin bácsi,
ugye az mindenkinek azt mondta, hogy tanulni, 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 ugye? Én pedig ebből a szempontból a diákjaimnak azt szoktam mondani, hogyha valakiból jó kóstoló akar lenni, akkor kóstolni, kóstolni, kóstolni. Tehát nagyon sok bort meg kell kóstolni, azért, hogy az ember megismerje a bort. Véleményem szerint egy borász nem mondhatja, hogy neki most csak az a fajta tetszik, csak az a bor tetszik. Azt szoktam mondani az ember, hogy a legkedvesebb gyereke, és olyan kedves kell legyen, mint a legkedvesebb bor. Vagy fordítva, a legkedvesebb bora is olyan kedves kell legyen, mint a legkedvesebb gyereke. Hát egy embernek a gyerekei, minden gyerek azt gondolom, hogy legalább olyan kedves és egyformán kedves. Tehát ezért megmondom őszintén, hogy a jó bor, a finom bor, a jó sikerült bor, ugye, amit azt szoktam mondani, hogy hát hogyha valaki megkóstol egy boromat, és azt mondja, hú Géza, ez nagyon finom, ez nagyon jó bor. Amire rábólintok, hát eltaláltam, ugye? Tehát nem arra kell célozni, hogy az ember megjelezzen egy borfajtát, egy szőlőfajtát, vagy egy házasítást, ami azt mondja, na most ez a legszebb bor, ez a kedvenc borom. Hát megmondom őszintén, azért én is a vörös borokat szeretem inkább, de hadd ne nevezzek meg fajtát, mindegyiket szeretem.